elvű, autoritariánus rezsimet vezettek be, ez persze nem mindegy. És ez is magyarázza a tüntetések specifikumait, de hát látjuk, hogy sem Párizsban, sem Portugáliában nagy munkásznál mindenütt értik az emberek, hogy véget kell vetni ennek a megszorító politikának, ennek úgynevezett neoliberális gazdaságpolitikának, amit, mint látjuk, antiliberálisok is tudnak ragyogóan menedzselni. Portugália, Franciaország, Magyarország ugyanabban a cipőben jár, ebben az értelemben, eltérő harcok folynak, de egyre keményebb harcokra kell számítani. De akkor mindez azt igazolja, hogy igazuk volt azoknak, akik azt mondják, hogy az emberek akkor mennek az utcára, ha zsebbevágó kérdésről van szó. Mindegy, az alkotmány, az alkotmánybíróság, a sajtószabadság helyzete, az MTA. Amikor alapvető szociális feltételeik hirtelen rosszabbodni kezdenek, az emberek akkor mennek ki az utcára, és akkor, amikor valamit megígértek nekik, és az ellenkezőit csinálják. Na most Magyarországon ugye mindent megígértek nemzeti zászló alatt, és sok pofont kapott a társadalom, miközben folyt ez a bizonyos neohortista átrendeződés, új kellékeket, a régi kellékekkel itten, hogy eltereljék a figyelmet, ugye mi erről vitatkozunk általában, végbe is megy a neohortista restauráció, de alatta egy nagyon modern valami zajlik, és minden attól függ, hogy a tüntetők fölismerik-e, hogy a rendszer ellen kell menni. Ezeket győzni csak általános sztrájkkal lehet, ez a történelmi tapasztalat. És úgy látszik, hogy ez Franciaországban már egy kicsit hamarabb megértették. A mostani helyzetben és a magyar törvények alapján azt mondja, hogy... Semmi más nem segít, ez egész biztos, mert ez egy tekintélyelvű rendszer, itt nem lehet demokratikus, formális demokratikus jogokkal győzni, még a választásokon sem. Itt a sajtó is egy kézben van, az igazságügy, itt már mindent ellenőriz.